Tisztelettel köszöntök mindenkit, minden kedves vendéget, minden várgesztesit a mai napon, a csengő napján, amit most, hát majdnem ellőtték az összes poénomat. Az András mindent elmondott ezzel kapcsolatban, a szervezéssel kapcsolatban, hogyan alakult ki. A csengő napja, ugye, mint azt már korábban is beszéltük róla, kettős értelme van. A csengő jelképezi azt a csengettyűt, amelyikkel annak idején csengettyű szóval elődeink, ki körülbelül 250 évvel ezelőtt megérkeztek ide, és falut letelepedtek itt, és falut alapítottak, és jelenleg is működő közösség alakulhatott ki ennek nyomán. Másik értelme a csengőnek, hogy most van vége a diákoknak a tanítási év, felszabadulnak, ilyen értelemben a múlt és a jövő kapcsolódhat szimbolikusan ebben. Ezen a mai napon a mi jövőnk, ugye azok a gyerekek, a diákok. Meine Damen und Herren, liebe Gäste, Gestice, ich grüße euch sehr herzlich bei uns auf unserem Fest, Dorfenfest. Unsere Dorffest heißt eigentlich Glückentag. Es symbolisiert das Glücken, das nach der Legende sind damals unsere Ahnen hierher mit einem kleinen Glücken hereingekommen und haben ein Dorf gegründet. Und dieses Dorf lebt noch heute noch. Und dieser Tag gibt eine Möglichkeit, dass wir uns erinnern können auf unsere Geschichte. Trotzdem, dass diese Geschichte nicht so hell und leuchtend ist wie die Königin und die edle Familiengeschichte, ist ein Arbeitergeschichte, eigentlich unsere Geschichte. Aber wir sind sehr stolz darauf und wir freuen uns, dass wir heute beisammen mit Gestice und Gestice, die nicht hier leben vielleicht, auch und beisammen mit unsere Freunde aus Österreich, von der Brixia Burschenschaft, unsere Freunde Applaus, unsere Freunde aus Untergaller, aus Kirna und Gitschke. Und fast Gestice, die Schemlinge. Hoffentlich werden wir diesen Nachmittag, Abend fröhlich, gut verbringen können miteinander. Und vielleicht können wir erinnern auf unsere Geschichte und auf auch die Zukunft, die irgendwie sich anschließt. Die Kinder haben ja auch das letzte Mal hat das Glücken im das Schuljahr ausgeläutet und jetzt kommen die Ferien. Es ist seit einigen Jahren ist ein Gebrauch worden, dass die Kinder, die die Grundschule beendet haben, die 8. Klasse, bekommen eine Bibel von der Gemeinde, von das Dorf, dass diese Bibel soll ihn begleiten durch das Leben und wenn sie irgendwann, irgendwo sie reinschauen, durchblättern die Bibel, dann sollen sie sich auf unser Dorf erinnern. Sie sollen stolz sein auf ihren Dorf und hoffentlich in ihrer guten Erinnerung behalten. Jetzt möchte ich diese Bibel übergeben für die Kinder. Jankács Kármen, az itt a helysz. Kívánom, hogy egy sikeres az életben, és legyél büszke arra, hogy várgesztesi vagy, várgesztesen éltél, ha el is sorolva esett a sors, azt szeretném fejteni, és kísérlet.
Pap Anita. Gratulálok is a fejezéséhez, sikeres életet, sok a tovább tanulásba és sok sikert. És amikor olvastad, akkor gondolj a falukra. Fiszterer Gábor. Hardégen Ákos. Sok sikert kívánok az életben. Gondolj majd szeretettel a falukra, amikor elalapozok. Slapak Péter. Hardégen Szabolcs. Elvezesz Péter Beckmann. Most pedig a Villapark Várgesztes, ez az a holland üdülőfalu itt az alatt, az első idegenforgalmi adó összeget fogja befizetni, az a Leo Stein tulajdonos fogja átadni az 50 ezer forintos első idegenforgalmi adót Hardégen Sándor. Es ist das erste, ein kleiner Summe, sagte er. Er möchte immer größere Summe übergeben. Und wir möchten das auch. Ich habe vergessen, unsere Freunde sind nicht nur aus Österreich, aus Deutschland, aus Schemling. Wir haben auch Freunde in Holland. Ich glaube, mit besseren Initiativen könnten wir das nicht feierlich öffnen, diesen Fest. Gute Unterhaltung und guten Nachmittag für uns alle. Thank you.
jobban fogják hallani a kávétek, hogyha közelebb vagyunk, jó? Elég, adj egy kicsit vissza. Még
Yeah.
Schau mich an und fang dich nun zu drehen an.
Meisterklasse. Herz allerliebste Adelheid, du bist schön und fälsch dein Kleid. Ich liebe dich vom ganzen Herz, doch du bereitest mir nur Schmerz. Du äugerst ja Andreas an und hielst dem dummen Fabian. Aufgaben sagst dem Konrad vor, auf Hans wartest am Gartentor. Im Sucho stehst du neben Franz, dem Paul versprichst du einen Tanz. Spazierst mit Jürgen jeden Tag, feierst mit Fritz den Namenstag. Beim Essen kriegt der Kunst den Reis. Du küsst den Oskar, wie man weiß. Mit Alfred spielst du oft Klavier. Victor macht Ausflüge mit dir. Dein Ranzen trägt der dicke Klaus. Der Karl begleitet dich nach Haus. Videofilm beschaust du mit Ernst. Nur mich alleine nimmst du nicht ernst. Du sprichst niemals im Flur mit mir und schickst zurück ein Briefpapier. So schwer fällt dir ein gutes Wort. Antworte bitte, jetzt sofort. Ich will von dir einen Kuss. Es grüßt dich dein Amadeus. Mathematik, Stunde 10 nach 27. Nachschreibung, die Lehrerin hat Acht auf mich. Gib deine Antworten her. Guten Morgen, Fräulein Hund. Guten Morgen, Herr Herr. Was denken Sie zu tun? Das geht nicht an. Wollen Sie nicht promenieren? Danke, ich kann allein spazieren. Sie hat heute nicht gut geruht und er macht ihm bösen Blut, dass Sie noch keine Regeln von fanden. Offen gestanden. Ich finde, Sie sind sehr ausgeglichen. Sie. Dumme Gans. Kikeriki. Das großschnauzige Krokodil wollte fressen diesen Teofil. Das war aber doch zu viel dem kleinen Affen Teofil. Er schrie, oh weh, das ist kein Spiel. Wir nie sehen ein Krokodil. Bald sind die Ferien da. Das Schuljahr ist zu Ende, der Sommer nun beginnt. Wie fröhlich scheint die Sonne, wie lustig zieht der Wind. Auf Wiedersehen, du Schule, du liebes schönes Haus. Im Herbst sehen wir uns wieder, da sind die Ferien aus. Und die Schulhofkinder. Ein Sperling, der von ungefähr zu einem Schulhof kam, erstaunte über das, was er auf diesem Hof vernahm. Ein Mädchen sprach zu Meyers Franz, du alter Esel, du! Da sprach der Franz, du dumme Gans, bist eine blöde Kuh. Der Walter sprach zum dicken Klaus, mach Platz, du fetter Ochs. Da rief der Klaus, du fader Laus. Pass aus, dass ich nicht box. Zum Peter sprach Beate nun, du Affe, geh hier weg. Da rief der Peter, dummes Huhn, ich weiche nicht vom Fleck. Der Sperling meint, er hört nicht recht, es tönte allenthalb. Du Schaf, du Floch, du blöde Heh, du Huhn, du Schwein, du Kalb. Der kleine Sperling staunte sehr, er sprach, es schien mir so, als ob ich auf dem Schulhof war, doch bin ich wohl im Zoo. Der eingebildete Kranke. Tag, Herr Doktor, hören Sie, so wie heute litt ich nie. Schon seit Tagen tut mir's weh, von der Nase bis zur Zeh. Wenn ich mich
Danke, kneift und zwickt es da und da. Überall sind rote Flecke. Hab ich wohl Malaria? Lieber Doktor, muss ich sterben? Überall sind rote Kerben, auf dem Rücken, auf dem Bauch und an meinem Hals auch. Da sagt der Doktor, bester Herr, Ihre Krankheit ist nicht schwer. Um sie schnell zu unterdrücken, muss man diese Krankheit zwicken mit den Nägeln. Sehen Sie so. Denn sie haben einen Floh. Thank you.
Imi. Imi. Oda mez a víz. Thank you.
oké? Yeah.
Sárga. Ha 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 ha
Ihr dürft kein Zeigen haben. Hört auf mich. Es könnte euch nämlich ein
zu laufen und er ist geschwind am Ziel. Schönen guten Tag euch, Reitersmann. Guten Tag. Ich wollte, ich hätte es so gut wie ihr. Wo fällt's denn? Ah, frag mich nicht. Ich mühe mich ab und hab schon Wundenburg. Was steht denn so schweres? Ah, ein Blumenbull. Ich bin schon leid. Na, wenn euch leid ist, dann wüsste ich helfen. Das wäre er, lasst hören. Nehmt ihr mein Pferd, gebt ihr den Klumpen Gold. Ein Pferd? Das wäre mir recht. Wenn euch dran liegt, dann soll ich es haben. Es ist ein Pferd, wer kein zweites findet. Ich trenne mich nicht gleich von ihm, doch heute zuliebe. Ich möchte schon gern, dann müsst ihr aber schleppen. Der Blumengold hat es in sich, sag ich euch. Die Mühe werde ich auf mich nehmen. Gebt mir das Gold, das Pferd ist teuer. Ich lauf schnell, sonst noch geschwindiger trampeln. Der Schwarz nur mit dem Zimmer rum. Hopp, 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 ich will mir es mehr. Ich helfe euch noch immer. Ach, jetzt ist mir leicht. Ich mag die Bauern. Ich danke schön. Tschüss. Das war ein guter Handel. Jetzt sitze ich hoch zu Pferd und lass es mir behagen. Und wenn ich will, dann geht es noch geschwinder. Wie was? Ja, was soll ich sagen? Ja, richtig. Hopp, hopp, mach auf, mit die Ohren. Sag mal, halt an. Halt an. Der war riesiger Hund, der liegt richtig vor zum Stehen. Oh, oh. Hier, ist die Deine, dem das Pferd gehört? Ich habe es angefangen. Ja, hier. Ich höre Reden und sehe keine. Wo seid ihr denn? Da hier, im Graben! Die Mühle haben mich abgeworfen! Warte! Ah. Na so, versuch's mal. Wo seid ihr, Hagen? Ich glaube, ja. Na dann steig wieder auf. Aufsteigen? Nein, nein. Mein Hals hätte ich brechen können. Ja, wie es hart trifft. Mit eurer Kuh seid ihr viel besser dran. Ich hasse mit der Gemähigkeit. Freilich, Milch, Butter und Käse, das alles kann man von mir haben. Dafür ist eben eine Kuh. Ja, das ist das. Wollt ihr sie haben? Dann gebt mir euer Pferd und sie ist euer. Mein Pferd? Habt ihr das wohl bedacht? Wird's euch nun abwirft? Ich werde schon mit dem Pferd. Dann nimmt es und gehabt euch Kuh. Die Kuh heißt diese Worte, ich muss sagen. Hab ich ein Glück. Komm, gib mir das Kuh, dann biegt sie ganz von selber gerade. Komm, Liese. Hab ich einen Durst. Schlag dich auf den Kopf. Du brauchst ja nicht zu dursten, du hast so eine Kuh. Steh, Liese, jetzt wirst du erst gemolken. Nur eine Mütze voll. So schwer kann das nicht sein. Versuchen wir's. Schlitz, schlaf, schwul. Es kommt ja nichts. Wie komm ich an die Milch? Sei nicht so widerspenstig. Au! Jetzt hast du euch gebeten. Bravo, die Brust. Ja, merken muss man können, Freundchen, sonst lässt sich keine Kuh gefallen. Muh, wenn ich nur schon los. Warte, wenn euch dran liegt, ich hätte da ein Schweinchen. Seht euch mal an. Hübsch, rund und rassig. Nehmt es mal einen Zug aus meiner Flasche, dann lässt sich besser reden. Ah, das tut gut, ich danke euch. Das Schweinchen. Wenn ich mir eure Kuh so recht besehe, ich sage ihr, die ist dann, von der bekommt ihr keine Milch, die kommt nur noch zum Schlachten. Ich bin ein Metzger, ich verstehe mich darauf. Rindfleisch, Rindfleisch ist mir zu trocken, ich mach mir nichts draus. Sie ist gescheit, ein Schweinchen ist saftiger, ein Schmalz. Schmalz, Brot, da gibt mir nichts, da habt ihr meine Kuh, ich nehm das Schwein. Die Liese bin ich los. Was? Hey, guten Tag. Guten Tag. Ein munteres Schweinchen hat wieder es kann sehen lassen. Das meine ich auch. Ich habe eingetauscht und eine Kuh dafür gegeben. Was? Eine Kuh? Na, die Kuh war störrig, sag ich euch. Ich hatte meine Not mit ihr. Die ganze Tier, da habt ihr es auch nicht übel. Ja, sie ist gut, die Flasche. Hier, heb sie mal an. Oh, die hat ihr Gewicht. Hahaha, das wird ein Schwerschmaus. Wenn ihr den Braten weiß, muss ich das Fett vom Wagen backen. So ein Gänsebraten. Sag mal, mir geht das ja nicht an. Ihr habt das Schwein hier unterwegs eingetaucht. Wie ich euch sage. Was ist bedenklich? Bedenklich,
weshalb denn? Ja, ihr seid ihr. Das sieht man gleich. Ich möchte nicht, dass sie in Not geraten. In Not? Na, redet doch. Ich sehe da nicht, der Schulzimmer vor Nagbarot, es ist heute Schwein gestohlen worden. Gestohlen? Das ganze Dorf ist auf der Suche. Es könnte wohl dieses Schweinchen sein. Ich hab's doch nicht gestohlen. Wenn sie euch kriegen. Ich hab's doch nicht gestohlen. Da haben wir ganz ehrlich. Ja, ihr seid hier fremd. Wer wird euch glauben? Das Mindeste, was euch geschieht, ihr kommt ins Loch bei Wasser und Rot. Nur das nicht. Also, ich mach mich davon, sonst komm ich auch hin. Wartet und gebt mir einen Rat. Ich wüsste einen. Sag's doch. Gib mir das Schwein. Ich kenne mich hier aus und bin jetzt gleich beiseite. Ihr nehmt die Gans. Wart mal. Ich glaube, sie kommen schon, dann ist es zu spät. Ich höre nichts, oder doch? Schnell, nimm das Schwein, ich nehm die Gans. Na gut, ich will das aufnehmen, hier ist die Gans. Hans, Hans, das hätte schlimm ausgehen können. Was für ein Glückskind ich bin. Hä? Gänschen, nie so strampeln, das ist dir alles nicht. Der Schleifer ist da, der Schleifer ist da. Scheren die Schneider nicht wohl ein Stümpfemesser auf dazu. Alles schleifig, alles schärfig. Na, junger Bursch, was schaut ihr so? Habt ihr nichts zum Schleifen? Ihr seid ja in der besten Stelle. Zum Schleifen habe ich nichts. Ich sehe euch gerade nur zu. Ihr seid so lustig. Ein Spielchen muss schon sein. Das zieht die Leute an. Oh, ihr habt eine schöne Gans. Oh, wenn die gebraten wird, huha, da wäre ich gern dabei. Wie viel habt ihr sie gekauft? Ich hab sie nicht gekauft. Ich hab sie für ein Schweinchen ausgetauscht. Was sie nicht sagen? Und das Schweinchen für eine Kuh und das Kuh für ein Pferd. Und allermaß war es mir zum Glück. Und für das Pferd? Was gabt ihr da? Wohl einen Elefanten? Nein, nein, nein. Ein Blumengold. Das hab ich als Lohn bekommen. Aha. Ich sehe schon, ihr bringt es noch zu was. Das will ich meinen. Oh, fehlt nur guter Rat, dann habt ihr immer Geld in der Tasche. Ach, wie fängt das an? Ein Scherenschleifer müsst ich werden, gerade so wie ich. Ihr kommt herum, ihr seht etwas von der Welt und nebenbei verdienen sie einen Batzen. Das würde mir gefallen. Lernt es sich leicht? Das ist bei mir so eine Sache. Ach was, ihr habt dazu nur ein Wildstein nötig. Das andere finden Sie von selbst. Hier, ihr sollt meinen haben. Er ist ein bisschen schadhaft, doch wohl erprobt. Dafür braucht ihr mir nichts als eure Karten zu geben. Na, wollt ihr? Wie könnt ihr das noch fragen? Wenn mir's geht, bin ich alle Sorgen leidig. Ich greife zu, die ganze Steuer. Ja, ihr macht euer Glück. Und diesen Stein hier, dann gebe ich noch dazu, auf dem könnt ihr die krummsten Nagel gerade klopfen. Frisch eingepackt, dann kann ihnen gar nichts fehlen. Lebt wohl! Den ganzen Tag habe ich schon Glück gehabt und jetzt das Allergrößte. Wer bloß die Hitze nicht, die Steine drücken mehr als der Klumpengold. Und einen Durst habe ich schon wieder. Hätte ich nur was? Geld, dann könnte ich ins Wirtshaus gehen. Ah, das kommt ja nun, Hans, das kommt ja. Heute tut es der Bohnen auch. Erstmal die Steine von der Schulter. So, wohin damit? Hier auf der Bohnen. Ah, die Steine, beim Bücken habe ich ihn abgestoßen. Das irgendwie. Ah. Jetzt bin ich erst so. Brauche nichts mehr zu schleppen und kann frei nach Hause gehen. Da geht er nun, der Hans. Mit einem Klumpen Gold ist er morgens aufgezogen. Und was ist ihm davon geblieben? Ja, was man hat, muss man schätzen und bewahren. Sonst bringt man nicht nach Hause. Gerade wie der Hans, der Dumrian. A műsorok után következtek a játékok. Először a sörivó verseny, melynek győztesei Hermann Nagfrid
és László Pál. Ezt követte a gyerekek cukorevő versenye. Az első fordulót Valakovic Zoltán, a második fordulót Slapak Brigitta nyerte. Végül összetettben Valakovic Zoltán nyerte meg a versenyt. Ezt követte az üdítő ivó verseny, melyet Szabó Viktor nyert. Ezután a szivacs labda dobó verseny következett. Ezt Szupár László nyerte. A nápolyi szelet evő verseny Valakovic Zoltán nyerte. A tombola után volt a lufi célba dobás, ahol minden találat egy ajándékkal lett jutalmazva. A toldi verseny idei győztese Menoni Norbert. A helytörténeti Totó kisorsolt győztesei a következők voltak. Első Mautner Tamás, jutalma egy torta, melyen a gesztesi vár látható. Második Kluber Ferenc, egy videókazetta a jutalma. Harmadik Salkamer József lett, egy üvegborral lett jutalmazva. A játékuk után Bál zárta az egész községet megmozgató rendezvényt.
Jó estét kívánok valamennyi kedves vendégünknek a mai szezonzáró, illetve éremátadó bankettünkön. A Várkesztesi Sport és Faluvédő Egyesület vezetősége nevében szeretettel köszöntöm valamennyi megjelentett, meghívott vendégeinket és a labdarúgókat, családtagjaikat, tehát valamennyi kedves vendégünket. Külön szeretném köszönteni körünkben Hartégen Sándor polgármester urat, Varga Istvánt, Varga Istvánt a megyei labdarúgó szövetség elnökségi tagját. Szeretném köszönteni valamennyi labdarúgókat, valamennyi sportársat. Külön szeretném köszönteni a feleségeket, illetve mennyasszonyokat. Most pedig egy hosszabb felsorolásként elmondom, hogy kik támogattak bennünket ebben az évben, illetve a mai esténket kik támogatták. Támogatóink voltak, illetve remélem maradnak is sokáig. Ugye a polgármesteri hivatal, Horváth József, aki a csapatot szállítja, és ő is támogatja a csapatot. Leo Sten urat, sajnos ő még nincs itt, őt is köszönjük, ő a csapat egyik szponzora. Varga József urat szeretném köszönteni még körünkben, Gomjáti László urat szeretném köszönteni. A várkesztesi vegyesboltot szeretném, illetve vezetőjét köszönteni. A Mini ABC szeretném köszönteni. Bozai Attilát, aki szintén sokat támogatja a csapatot, mind munkával is, más téren is, ahogy ereje engedi. Kluber Imrét szintén támogatom. A Kestic KHT nevében, ugyan a Kestic KHT, aki a várkesztesi szennyvíz tisztító művet üzemelteti, az ő vezetője lent főzi éppen a pörköltöt, úgyhogy ő most nem tud itt lenni. Slapak Ferencet szeretném köszönteni, ő is támogatója a csapatnak. Cseffer János, szintén támogató. Azon kívül támogatta még a mai estét, akik úgy látom még nem érkeztek meg, de valószínű későbbiek folyamán megtisztelnek bennünket a jelenlétükkel. Németh Lajosné Maja, a vendéglőnek a... Kluber Jánosné ital lerakadt a szomszédban, és Nyárádi Sándorné szintén nincs még itt. Olyan év után vagyunk ismét, ahol a várkesztesi csapatot, hogy úgy mondjam, komolyan kellett venni a körzeti bajnokságban szereplő valamennyi csapatnak, és ennek azt hiszem, mi valamennyien örülhetünk, hogy olyan csapatot sikerült összekovácsolnunk a vezetőségnek és az edzőknek, akik működnek a csapatnál, akikre mindig figyelnek az ellenfelek, és akikre kíváncsiak a nézők. Azt hiszem, olyan nézőszámok, amik ugyan talán túlzón szerepelnek néha az újságban, ritkán szerepelnek más egyesületek hazai mérkőzésénél, várkesztesen mindig általában 200-250 főt jegyeznek nézőszámba, és azt hiszem, ez óriási siker azoknak, akik a sportot, illetve a labdarúgást szeretik és dolgoznak érte. Elnézést, az előbbi felsorolásban most nézek oda, Molnár Istvánt elfelejtettem föl sorolni. Talán nem túlzó, ha azt mondom, hogy egy nagy községet is akár megelőztünk már az eredményeinkkel, amit ez alatt, a rövid idő alatt, amióta várkesztesen működik labdarúgó csapat, elértünk. Tavalyi harmadik helyezés után az idén szintén
Én szerintem még előrébb is léptünk, ugyan a helyezésünk az ismét a harmadik helyet érte el a csapat, de ezt most 18 csapat indult a bajnokságba, tehát 18 csapat közül sikerült a harmadik helyen végezni. Tavaly csak 16 fős volt ugye a bajnokság. Én véleményem az, és többen is így mondták, ez biztos, hogy előrelépés. Talán ha valaki bejön ide most közénk, és hát ugye tudja azt, hogy Várgesztesen 500 fős a település, 500 fő körüli a lakosok száma, talán úgy gondolja, hogy túlzás az, hogy mi így ünneplünk valamit. Én szerintem nálunk az ilyen eredményeket mindig meg kell ünnepelni, hiszen egy kis falu életében az ilyen eredmények talán sokkal többet számítanak az embereknek, mint egy nagyobb közösségben, nagyobb városban, ha egy labdarúgó csapat vagy bármilyen más egyesület ilyen eredményt ér el. Egyébként is szeretnénk ugye folytatni a hagyományokat, abból a szempontból Várgesztes község lakosai mindig szorgalmas emberek voltak. Mindig volt nekik mire büszkének lenni, és azt hiszem, mi folytatjuk ezt a hagyományt, továbbra is szorgalmasan gyűjtögetjük majd az érmeket. Lehet, hogy ez jövőre fényesebb lesz, de ezt majd a jövő dönti majd el. Szeretnék külön köszönetet mondani most a Várgesztesi labdarúgó csapat valamennyi tagjának, akik ezeket a szép sikereket elérték, és felkérem most Klári Zoltánt, aki a januárban vett át a csapat irányítását, játékos edzőként működik a csapatnál, hogy röviden értékelje a csapatnak a teljesítményét, illetve ismertesse a góllövők listáját, valamint egy versenynek a végeredményét, amelyet januárban kezdtünk el, illetve hát az alapozáskor kezdte el az egyesület. Köszöntöm az összes itt a kedves vendégünket. Hát én nem vagyok nagyon a szavak ember, úgyhogy mindjárt rá is térnék a futballra kapcsolatos dolgokra. Hát az 1995-96 évi bajnokságban a harmadik helyet szerezte az a csapat. Az őszi szereplésünkkel kapcsolatban annyit szeretnék elmondani, hogy a 17 mérkőzésből 11 győzelmünk volt, 4 döntetlen, 2 vereség. Mondjuk ebben a pályán az volt, hogy a 2 döntetlen és 2 vereség az a hazai pályán volt, és ezt tulajdonképpen meg is éreztük az a végelszámolásnál. A rúgtunk ősszel 40 gólt, kaptunk 24-et. Az őszi gólkirályunk a Gruber János volt 15 góllal. Dobogon volt Sári Lajos és Klári Zoltán. Az az igazság, hogy tavasszal miután átvettem én a csapat edzését, irányítását, a 17 mérkőzésből 8 mérkőzést játszottunk idehaza, ez egy 100%-os eredményt hozott, minden mérkőzésünket megnyertük. Idegenben voltak nagyobb, kisebb, nagyobb gondjaink, ugyanis az őszihez képest, ahol 5 mérkőzést nyertünk, tavasszal csak 3 mérkőzést tudtunk nyerni, de ezek pont olyan mérkőzések voltak, ami elősegítette a harmadik helyezésünket. A tavaszi forduló során 56 gólt rúgtunk, a védelmünk ugyanolyan gólképes volt, mint ősszel, pedig a Jani Kartesán elég jó formában rendünk, de így is kaptunk 25 gólt sajnos. Összesítve az egész éves góllövő listát, Gruber János a tavalyhoz hasonlóan 30 góllal végzett az élen. Második lehet, kicsit nehezen mondom ki, de Sári Lajos. Ha megelőzött, tényesen van írva, hogy egy kérdés, hogy megelőzött, de ez kicsit más. De a következő évben van egy fogadásom a Lajosra, amit meg fogom verni. És a negyedik lett Ekioncsi 11 góllal. Horváth Attila 9 góllal.
helyzet örvendetesre a Ronyet Pistilet 7 góla, de minden 7 gólt a tavasszal rúgtak. Tehát a tavaszi fordulóban Pistilek nagyon jól megoldott a gólod, és sajnos összeállnánk már neki. A csapatkapitánnyal és a csapatkapitány helyettessel megbeszéltük és osztályoztuk a csapatot mérkőzések után, és ezáltal kijött egy olyan statisztika, amit szóval nem kell komolyan venni, ez csak tényleg egy kis játék volt. Az Attila jövőre nem is fog pontozni, mert tehát ő állt a 8-as, 9-es talat mindenkinek. Janival ketten kritikusabbak voltunk, és az az igazság, hogy ami a kettőnk osztályzatát vettünk figyelembe, mert Attila az 3-4 jegyre mindig jobb volt minden kettőnkben. Tehát a harmadik helyen végzett a Gruber János. Jani, gyere, légy szíves! A másik helyre meglepett is én, Klárik Zoltán végre. És az első helyen nagy fölénnyel tavaszi jó szereplésre köszön Ronyec Pista végre. Még annyit szeretnék elmondani, tegnap volt a Kőzeti Labdarúgó Szövetségnek az évzáró évnyitó banketje, ahol személyesen részt vettem, és megállapodtunk abban, hogy 16 csapat fog jövő bajnokságban részt venni. A almásítőt átkérte magát a kisbéri körzetbe, a kieső hírek az visszakerült, a megyéből kieső hírek, a Lács is kiesett, de az sem a mi csoportunkba kerül, és mit tudunk, még elment a Koppánymolostor fegyelmi okok miatt rengeteg probléma volt a Koppánymolostorra. Esik? Olajmunkás? Az nincs az olajmunkás, az megjön. Tehát a kecskét főkölt, így maradt 16 csapat. A fegyelmi, a sárnapokkal kapcsolatban az a, egyelőre még nem tőle, az a gond, hogy úgy néz ki, hogy a sárgalkot csak mérkőzéseken fognak élni, tehát mérkőzés után a két, tehát nem állítanak ki, elévülni fog a sárgalk, tehát nem lesz sárgalkokkal jön probléma. Akkor utánpótláskorú játékosnak többé valószínűleg nem kell szerepelni a csapatban. Hát a többi olyan, ami még, tehát ami ennek kapcsolatosan a Ferivel már megbeszéltük, tehát olyan nevezés, hogy meg ilyeneket azt rendelni fogjuk. Köszönöm szépen! Mester urat szeretném felkérni, hogy szóljon a labdarúgókhoz, illetve a kedves vendégeknek. Tisztelt futballcsapat, kedves vendégeink! Nagyon nagy megtiszteltetés számomra, hogy én ezen a rendezvényen részt vehetek. Főleg azért, hogy ilyen eredményt ért el a csapat. Az, hogy gesztesiek itt részt vesznek, az természetes. Az is természetes, hogy mindenki gesztesinek számít, a gesztesi csapatban játszik, és gesztesinek számítanak. Úgy már majdnem gesztesiek, Vasúrék, Komjáti úrék, és mindenki, ha talán nem sértem meg a Varga urat, mert ő már több témába is kapcsolódik a faluhoz, és mi szeretnénk annak számítani, ha nem veszi tulakodásnak alkalmasint. Kérem szépen, én egy nagy ajándékcsomaggal szerettem volna itt megjelenni most ebből az alkalomból. Sajnos a önkormányzat kasszája kritikus állapotban van. Ez nem szokásos, tehát attól rosszabb. Vannak eladó vagyontárgyaink, de egy régi munkatársam tanácsára, aki azt mondta, hogy a
szegény ember, aki elvitte a piacra a tehenét, az biztos, hogy el is adta. A tehetősebb, az nem, az visszahozta és többször elvitte, amíg megfelelő árat nem kapott érte. Na most, ami szeretnénk ezt a módszert alkalmazni a részvényeinkkel, amit automatikusan önkormányzatok kapnak, részvényeket a gázszolgáltató és államszolgáltató részvényeknél, hát nem tudom, hogy ez mennyire fog beválni, mi a tehetősebb ember módján szeretnénk eljárni, csak azt nem tudom, mit tegyen egy szegény ember, ha pénzhez is szeretne jutni, és hát drágán is szeretné eladni a tehenét. Most körülbelül ilyen állapotban vagyunk, és ilyen anekdotákkal próbálom a lehetősebb hát ajándékot pótolni, de azt hiszem az év végén mi meg fogjuk találni a módját, hogy a jövőre nézve hát egy kicsit nagy vonalokban tudjunk gratulálni a csapatnak. Borzasztó jó érzés az újságból olvasni. Először is nézni a meccset és látni, hogy nyer Várgesztes, de azt, hogy az újságban is, amikor olvas az ember, na, két ponttal már megint megelőztünk olyanokat, akikre úgy gondoltuk, hogy esetleg még talán jobbak lehetnének. És ezt az érzést szeretném én a gesztesiek, minden sportszerető polgárunk nevében megköszönni. Ezt nem lehet pótolni semmivel, de azért még egyszer szeretném mondani, hogy majd szeretném, majd pótoljuk valamilyen formában. Most túl szerény ajándékkal nem jelentünk meg, de biztosítjuk a csapatot, hogy valamilyen formában mi kifejezésre fogjuk nyugtatni azt az elismerést és érték, ahogyan mi értékeljük ezt a ténylegesen fantasztikus eredményt. Számunkra nagyon nagy szó volt, hogy a gesztes ebben a fordulóban így szerepelt ilyen körülmények között. Még egyszer gratulálok és életre mindenki jól magát! Akkor átadom a szót Varga Istvánnak. Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit, és először is szeretném megköszönni azt a megtiszteltetést, hogy erre a ünnepélyes aktusra meghívtak. Nagyon röviden csak egy mondatot. A Komárom-Esztergom megyei labdarúgó szövetség, a Tatavárosi és Körzeti Labdarúgó Szövetség nevében kívánok sok erőt, egészséget, kitartást a vezetőknek, a csapat játékosainak és a szponzoroknak ahhoz, hogy a következő bajnoki évben is ilyen kitűnő eredményt érjenek el. Felkérném a csapat játékosait, hogy sorba jöjjenek ide előre, Varga úrtól átvetik az érmet, illetve a polgármester úrtól pedig egy csapatfotót vehetnek át, és ne menjenek vissza a helyükre, mert utána még egy rövid köszöntésben lesz részük. Tehát szólítom sorba Klári Zoltán, és akkor a többi játékos váratjatok ki. Hát mondanám akkor a csapatnévsor Klári Zoltán, aki játékos edzőként működik a csapatnál. Kardos János, Pilman Pál, Pilman Attila, Kovács Ferenc, Ronyek István, Ruber János, Sándorfi Csaba, Pap László, én fotóztam, majd írjátok alá, jó? Sári Lajos. Itt az árnyékom egyébként. Egész jól, nem? Ruber Miklós. Ő vagyok, bátya úr is. Gyere be, jó? Gyere be. Ek János. Azt a lehet. Horváth Attila. Megint okedő leszel. A csapatgyúrója Raus János. Pilma Miklós, aki a szertárosi rendőket látja. A csapatból még nincs itt a különböző okok miatt Hernádi József, akkor Tóth Sándor és Menoni Kornél.
Szeretnék a csapatot köszönteni Pezsgővel, egy pillanat rögtön hozzánk. Addig talán szeretném megköszönni a sportkeseretben a sok munkát és fáradtságot Raus Jánosnak, a gyúróknak, és fáradtságot. Őrman Miklósnak is, a szertársuknak a sok munkát és fáradtságot. És ez azt hiszem, ez az alkalom, amikor valamennyi mérkőzésen segítkező rendezőknek is köszönjük a munkáját. Akkor az önkormányzat nevében köszönjük meg a csapat vezetésének, az elnökségnek, és hát, hogy személyesen akkor Pirman Ferenc úrnak haladjam át ezt a köszönetét az önkormányzatnak, aki majd kiváltott, hogy minden jó. Szeretnék még egy külön ajándékot átnyújtani, illetve a Kestic KHT felajánlását Zári Zoltán edzőnek, aki azt hiszem mindannyiunk örömére elvállalta januárba a csapatot, és fáradhatatlanul dolgozik azóta, és gratulálunk Zoli. Thank you.